fiatalok. Elkészült a mű, sajnos nem sikerült este videózni, mert nem lettem vele kész. Itt meg elég világos van, de szerintem azért elég jól látszik, hogy nagyon jól sikerült a fényeket belőni most. Igazából úgyis látni fogjátok majd, ha jöttök zenélni. Amiért a videót csináltam, az igazából a következő dolog. Leveszem a zenét, ugye. Laptopos megoldásnál maradtunk, mert hogy a analóg vezérlő nagyon pörgette a lámpákat, és semmi értelme nem volt. Ez a program, ez egy gyári program, amiben nem igen lehet szerkeszteni, bele lehet nyúlni működés közben, de igazából felülről nem lehet benne semmit, csak újat enged csinálni, viszont minden 5-6 másodpercben jelszót kér hozzá, úgyhogy a készprogramban nyúltam bele. Magyarul ez arról szólna, látjátok, ugye ez már gondolom ismerős mindenkinek, hogy működés közben belementem, és a szint meg a fényerőt maximumra tettem, hogy nagyon jól látható legyen. Itt teljes kapacitással mennek a lámpák. Ennyit tud, itt lehet is látni, látjátok ezt a gobbó feliratot, ez a 100%, ez azt jelenti, hogy itt teljesen fönn vannak a lehetőségek, már amennyire lehetett ezt csinálni. Most a bekapcsolás a lámpáknak ugyanúgy, mint ettől ugye első, nem tudom mennyire látszik itt, ugye első gomb szokás szerint bekapcsol a laptopot, ezt ne kapcsoljátok ki, azt elég csak lehajtani, ugyanis ugye innen fog majd menni a zene, de majd arról jelzek külön még, az is kész van. A lényeg, hogy semmiképpen ne kapcsoljátok ki a gépet, csak hogyha végeztetek a bulival, akkor csak hajtsátok le a fedelét, és amikor jöttök, ha esetleg nem szól róla a zene és le van hajtva, akkor csak annyira húzzátok, felhúzzátok, és utána vissza fog jönni majd. Előfordulhat, mert néha frissít az ő kegyelmessége, hogy egy 1,5 percet várni kell majd, hogy minden felálljon, de ugyanide vissza fog állni. Na most ugye előfordulhat a történet, hogy esetleg elmegy az áram, és akkor ugye kikapcsol a gép, és nem jön vissza, akkor pedig mutatom a dolgot, ugye nem egy bonyolult dolog, itt ez az FX-es boriszkás dolog, ezt a másokat el fogom tüntetni, de nem kell foglalkozni, tehát az FX-es boriszkással rámentek, ugye megnyitja a programot, ez a program fog bejönni, kicsit számolni fog, majd feladja a lámpákat, és utána ugye bemegyünk a, mutatom, a Windows dologba, csak nekem is néznem kell, hogy lássa, és akkor ugye itt van a QE, és akkor ez itt lejön, és akkor ugye 1-től 8-ig, illetve 9-ig akár ki lehet jelölni a dolgokat. Itt annyi lesz a dolog akkor, hogyha újra indul, hogy nyilván akkor avval a fényerővel fog menni, mivel gyárilag, de még annyit bele tudtok menni, hogy kijelölitek így a lámpát egy laza húzással, és akkor itt a gobbóra, ha rámentek, ugye az itt néz ki, tehát ugyan mutatom a kijelölést, jó? Tehát ennyi. Itt kijelölitek, és akkor itt ez innen fog indulni, és ezt kihúzzátok 100%-ba, és akkor menni fog. De valószínűleg, ha csak nem lesz nagyobb áramszünet, nem fog ez történni a dologgal. Úgyhogy remélem, hogy jó lesz, faszán működni fog minden. Valami nem oké, nem egyszerű, akkor kérdeztek, és akkor ha tudok, akkor kitalálunk rá valamit. Na ennyi sikerült most fölvenni, aztán majd folytatom. Sziasztok!